Életemben először szeretnék pár engem ért kritikára reagálni. Mostanában több műsorban is megfordultam, és elkezdtem ilyen és hasonló kommenteket kapni. Kezd rohadtul elegem lenni abba, hogy ebbe az országban nem lehet úgy véleményt mondani, hogy valamelyik oldal ne akarná elvágni a torkodat. Itt nem lehet basszus semmiről se beszélni, mert abban a pillanatban, hogy más a véleményed, kész, neked véged van. És a fiatalok nem feltétlenül azért mennek el ebből az országból, mert pénz, meg egyebek, igen, ez is számít. Csak elegük van ebből a fajta mentalitásból, abból, hogy egymás torkának esünk, miközben ugyanaz a célunk. És abban a pillanatban, hogyha nem értesz egyet Orbán Viktorral, akkor az egyik oldal vágja el a torkodat, ha meg nem értesz egyet Magyar Péterrel, akkor meg az oldal vágja el a torkodat. Jó lenne észrevenni, hogy mindkét esetben torkokat vágunk egyébként el. És pont ez az, amin elvileg változtatni szeretnénk. És néha már én is tényleg elgondolkodok, hogy érdemes-e ennyi mindent feladni ezért az országért, mert basszus, lehet, hogy tényleg menthetetlenek vagyunk. 2 évvel ezelőtt, amikor felálltam arra a színpadra és beléptem a köztudatba, akkor volt 4 sora annak a slamnek, ami a mai napig érvényes. És mennyire jogos vajon, hogy 10 évesen, ha ez a hangom, az csak is a bal oldalé. A bal, meg ha éppen nem olyan képes azt mondani, hogy a jobbé, pedig vágod, mi csak próbálunk jobbak lenni, mint amik ti vagytok. Pedig nektek volt is lehetőségetek egy rendszerváltásra. Vajon kiket szolgál a megosztottság? Teljesen igaza van a kislánynak, de még kiegészíteném a nemzeti oldallal, amely szintén nyüstöli a sajátjait is. Mindenki mindenkit gyaláz, és senkiben nem bíznak. Össze akarnak fogni, de mindenki a maga módján képzeli el a változást, és pontokon, vesszőkön vitáznak. Ez magyarhoz méltatlan viselkedés. Ki gondolja, hogy ebből pozitív eredmény születhet az élet bármely színterén? Ilara. Kedves magyar nemzettudatú emberek! Keressétek az egységes magyar nemzeti összefogást, ahol megtaláljátok a békét, a harmóniát, a szellemi-lelki fejlődést és a bőséget. Hol találtok olyan szervezetet, ahol minden egyben van és már működik? Szakrális Magyarország. Tájékozódj és csatlakozz hozzánk! Honlap: sacrahungarorum.com. Társadalmi szerződések: sacraveritas.com. Feliratkozás hírlevélre: nőiösszefogás.com/hírlevél. Tájékoztatás e-mail: info@sacraveritas.com. Telefon: 06 33 19 10 97. Köszönjük!